3 a magyar igazság. És lesz ráadás is. 2010 utolsó napja Hajdúböszörményben csak egy helyen elképzelhető. Harmadik Nazutex Batyus Szilveszter 2010. december 31-e Hajdúböszörmény. Nazutex rendezvényközpont. Nagy tisztelettel és persze sok szeretettel várunk az év utolsó napján egy hatalmas házi bulira. Téged, párod, apud, anyud, szomjédot, barátod, kutyát, macskát. Lesz ott minden, ami ilyenkor kell. Zene, tánc, móka és kacagás. Évkor ajándékpezsgő, egész este partifotó, a tomboláról nem is beszélve. Neked egy dolgod van. Gyere, és érezd magad jól! Házigazda az Uzonyi Junior Band. Kapunyítás 19 óra. Belépőjegy, mint tavaly. Csak 3900 forint. Infovonal 0630 943 56 42 és 0635 99 26 09. Hagyhatatlan? Tudjuk! Azért szólunk. nem baj.